Tudod, egy kis púder, ne csillogja az arcom. Green screen test. Hát... Nem baj, ez úgysem semmi, csak... muszáj lesz, ne tesz. Te ezt a videót majd így... Pacsizunk egyet. Próbáld meg, hogy összehúzod a idédet. És mutatod rá. Hát, hogy jobb lesz. Nem látszott. Éljen a Gameball! Éljen. Saját stúdió. És így is. Közel fel. Vissza. Fordulás. Party time! Szerintem, hogy jó lesz. Szevasztok. Szávasz.